József Attila, amit szívedbe rejtesz. Freud 80. születésnapjára. Amit szívedbe rejtesz, szemednek tárt ki azt. Amit szemeddel sejtesz, szíveddel várt ki azt. A szerelembe, mondják, belehal, aki él, de úgy kell a boldogság, mint egy falat kenyér. S aki él, mind-mind gyermek és anyaölbe vágy. Ölnek, ha nem ölelnek. A harctér, nászi ágy. Légy, mint a 80 éves, akit pusztítanak a növekvők, s míg vérez, nemz millió fiat. Már nincs benned a régen talpadba tört tövis, és most szívedből szépen kihull halálod is. Amit szemeddel sejtesz, kezeddel fogd meg azt. Akit szívedbe rejtesz, öld, vagy csókold meg azt.